Városból vidékre. A műsorszám támogatója, a rondó gyártója, a Terrán. A műsor támogatója a Bauhaus. A műsor támogatója a Money.hu, az ingatlan.com csoporttagja. Sziasztok, ez itt az Édes Otthon legújabb adása, ma Jabin Petiékhez látogatunk el, és hogy mi lesz még a mai műsorban, nézzétek meg most! Fogunk barkácsolni, beszélgetünk az ingatlan hirdetések képeiről, az aktuális függönytrendekről, és a legújabb napelem technikákról is. Na vajon melyik lesz az ajtó? Hát ez. Vagy ez? Ez ritmusra volt. Szia! Szervusz, Andi! Itt vagyunk. Te mit Mi nálad? csinálsz? Megmutatod a lakásod? Na jó, gyertek be! Mehetünk. Hát szia! Szervusz! Isten hozott. Fáradj beljebb, ledd le a cipőd, anélkül megfogjam a kamerádat? Légy szíves, addig mutatkozz be Jó. a nézőknek, akik esetleg nem Sziasztok, ismernének. sziasztok, kedves nézők! Jabin Peti vagy Peter Jabin vagyok, DJ, műsorvezető, Hol a papucs? papucs. Ott van lenne, bocs, a fenekedet mutatom. Ne haragudj. Semmi gond. Na, vegyél fel egy papucsot, Megvan, légy szíves, megvan. az muszáj, mert hogy Nikinek is kell, mert neki fázik a lába. Én nem hordok, képzeld el, papucsot, nekem nem szokott fázni a lábam. Tényleg? Igen, mert hogy én félig meddig orosz vagyok, vannak orosz felmenőim, és nekem valamiért nem fázik a lábam, lehet, hogy azért az orosz cseppéken, tudod, így mentünk mezitláb egy ilyen 473 000 évvel ezelőtt, és megszokta, és a véremben ez bennem van. Milyen szerencsés vagy. Meg van fűtésünk, hála Istennek. Jaj, de jó, itt jó meleg van. Nem megyünk beljebb? Merre induljunk? Szerintem a Lehet? nappaliba. Ne a konyha? Nem. Isteni finomakat tudok főzni. Sorba fogunk menni. Jó, menjünk a nappaliba, erre induljunk el. Oké. És megérkeztünk a nappaliba, mit szólsz hozzá? Messzire kellett jönni. Jó, nem egy kastély, ahol lakunk. De egyébként egy gyönyörű polgári lakásról beszélünk. Igen, ez megmutatkozik a lakásban tulajdonképpen a személyiségünk is, hogy mi nagy polgári életet élünk, kispolgári módon. Egyébként nem, de nagyon szeretjük ezt a lakást, és képzeld el, hogy én nem ilyen belmagasságú lakásban éltem, de az a helyzet, hogy amióta egyszer volt lehetőségem polgári lakásban élni, azóta beleszerettem, valószínűleg azért, mert 196 centi vagyok, és így legalább nem érzem azt, hogy közel van a tér. Én nagyon szeretem ennek az egész kerületnek a milliójét, azt, hogy itt van a vár, benn vagyunk a belvárosban, de mégis van zöld terület, mert itt van a Naphegy, a Tabán, lehet nagyokat sétálni, közel van a Duna, úgyhogy mi nagyon szeretjük ezt a környéket. Mióta laktok itt? Képzeld el, hogy 3-4 éve csak, mert hogy január 3-4 éve, január közepén költöztünk össze ide Nikivel. Addig ő is élt egy lakásban, meg én is egy másik lakásban, és akkor ezt én megláttam december végén, és azt mondta, hogy ez az a hely, ez a mi fészkünk, ahol aztán együtt fogunk tudni élni. Ez az első fotónk, ezért ez nagyon becsben tartott. Úgyhogy imádjuk Tihanyt is, a Balatont is, meg hát Nikit is, bízunk benne, hogy ő is így nyilatkozna rólam, és azt mondaná, hogy tedd már el, hát meglátják, égő vagy. Nem vagy égő, de innen fogjuk folytatni. Kevesen gondolnák, hogy mennyit számít az első benyomás egy ingatlan hirdetés megnézésekor, hogy hogyan néz ki egy tökéletes hirdetés, erről fogok beszélgetni Lacival. Szia, Laci! Szia, Andi! Hogyan nézzen ki egy igazán ízléses hirdetés? Tényleg kevesen gondolnak arra, hogy az első benyomás mennyire számít. Csináltunk egy kutatást, amiből az derült ki, hogy egy képet, az első képet, amit meglátnak az ingatlan hirdetéskor az emberek, 3,6 másodpercig nézik a látogatók átlagosan, ami azt jelenti, hogy nagyon kevés idő alatt próbálják meg a legtöbb információt befogadni, ezért, ha egy jó hirdetést szeretnénk feladni, mindenképpen legyenek képek, és nagyon szép képeket tegyünk fel a hirdetéskor, hiszen nagyon rövid idő áll rendelkezésére a potenciális vevőinknek, hogy kiválasszák ezekből az édes otthonukat. Hogy nézzen ki egy szép kép? A szép képek jellemzője nem csak az, hogy szépen van megkomponálva, vagyis a vonalak egyenesek, nem ferdék a falak és az ajtók a képeken, hanem tartalmilag is nagyon fontos, hogy az ingatlan fel legyen készítve arra, hogy szép képeket csináljunk az adott helyiségben, vagy magáról az ingatlanról. Ez azt jelenti, hogy ha például vannak elől személyes használati tárgyak, akkor ezeket pakoljuk el, legyenek tiszták is a helységek. A makulátlan tisztaság azt a benyomást kelti a látogatóban, hogy az ingatlanunk szép és érdemes megvenni, viszont hogyha
poros, mocskos például a fürdőszoba, vagy nincsenek letisztogatva a csempék, az akár az egész ingatlan megvásárlásától elveheti a vevőnk kedvét. Mesterséges megvilágításban vagy természetes fénnyel készítsük inkább a fotókat? A vevők a rendelkezésükre álló pénzből a legtágasabb és a legvilágosabb lakást szeretnék megvenni, ezért ha lehet és kellően világos az ingatlanunk, akkor természetes fény mellett fényképezzünk. Ha viszont úgy érezzük, hogy ez sötét benyomást kelt az adott lakásról vagy házról, vagy az adott szobáról, akkor próbáljunk meg úgy megvilágítani, hogy a fényforrás, tehát a lámpa az nem látszik a képeken. Az ugyanis nagyon elriasztó lehet, hogyha egy képen az összes villany fel van kapcsolva, mert ez megint csak azt a benyomást kelti a vevőkben, hogy ez egy sötét ingatlan, és hogy ellássunk az orrukig, föl kell kapcsolni minden világítást. Érdemes tehát több képet feltölteni, az is fontos, hogy melyik a kezdőkép? Igen, ez azért is fontos, mert hogyha az ingatlanunk rendelkezik valami olyan különleges sajátossággal, ami megkülönbözteti a többi ingatlantól, ami versenyez a vevőnk szívéért, akkor ezt érdemes már a kezdőképen is kihangsúlyozni. Tehát, hogyha például van egy tágas nappali, vagy egy úszómedence egy házhoz, akkor ezt érdemes már rögtön az elején kihangsúlyozni a képek során is. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Ne haragudj, neked minek a létre ahhoz a könyves sarok? A könyves sarok, kérlek szépen, azt érdemes megnézni, mert hogy a láthatatlan kiállításról elhoztuk az összes könyvet, és mindegyiket felraktuk a polcokra. Egy része az már láthatóvá vált. Nem, az a helyzet, hogy ez a könyves polc az egyik kedvencünk, csak még nem nagyon volt az elmúlt 3-4 év alatt időnk áthozni az összes könyvünket, hiszen mind a ketten másik lakásban éltünk, és azok a könyvek bedobozolva vannak. Egyébként úgyhogy, tudod, mi jut eszembe róla? de oda kell, megmutatom, nézd. Jó, oké. Igen. Tehát mint Dagobert bácsi a pénzes kamrájában, Igen, vagy igen. az uszodában, innen Igen. lehet fejest ugrani. Így van, látod? Vagy a könyvekben, vagy a pénzben. Tehát az ide nekem is kell létre, látod? Jogos, És azért jogos. ez kicsit ilyen könyvtári szobát, és már egy ilyen intellektuel, milliót sugárzó része a lakásunknak, ami nem illik rám egyáltalán, de tudod, hogy meg kell próbálni eladni, hogy jó, a hülye gyerek, de azért van benne némi értelem. Nem, ez nem igaz, de azért a könyvek tényleg hiányoznak még onnan. Jó, hát értelmiségi családból származom, bár ezt kevesen hiszik el, de ezzel Anyukád is... biztos. Anyukámnak nagyon tetszett azt mondani, jaj Manócskám, az összes könyvedet kiraktad. De van rengeteg, csak nem itt. Jó, majd egyszer a helyére kerül, gondolom a jövőben. Igen. Mesélj a rózsáról. A rózsa kérlek szépen egy állandó kelléke a lakásunknak, Nikit én általában el szoktam kényeztetni virággal, és képzeld el, hogy ez semmit, tehát nem Ez most nem a saját bocsánat kér. promófilmed? Nem, de hát én az a helyzet, hogy... ágyba hozom a reggelit, én rózsát adok. Az a helyzet, hogy Nikit én mint egy félistennőt kezelem. Istennő csak akkor lesz, amikor már feleségem lesz. Félistennőként kezelem ezért. Hát ez egy álom pasi. Ezek szerint mondjuk bútor összeszerelésben is kiveszed a részed? Imádok bútort szerelni, megmutatom neked az egyik kedvenc bútoromat, amit unokatestvéremmel és Nikivel raktunk össze. Nagy meló volt, de imádjuk. Na, ezt mindjárt megnézzük. A magyar függönygyártás nagy múltra tekint vissza. Arról, hogy tud lépést tartani a jövőbeni technológiai fejlődéssel, Norberttel fogok beszélgetni. Szia Norbert! Szervusz! Mit kell tudni a magyar függönygyártásról? A magyar függönygyártás hosszú múltra tekint vissza. 1911-ben indult Győrben a híres függönygyár. Ugye annak idején egy egész más technológiával dolgoznak, mint ma, még akkor a zsakár technológiák és a viszonylag egyszerűbb minták, egyszínű termékek mentek. A mai világban a trend sokkal gyorsabban változik, sokkal sűrűbben kell kollekciókat cserélni. Hogyan lehet lépést tartani a nyugati trendekkel? A lakástextil trendeket egy 8 fős grémium állítja össze, aki egyébként a szervezője a minden éve Frankfurtban lévő legnagyobb világméretű lakástextil kiállításnak. Ők 2 évre előre meg szokták adni a trendeket, a színeket, amiket ők elképzelnek. A gyártók ezeket próbálják lekövetni, mindenki a saját piacának, vevőkörének megfelelően, de gyakorlatilag a csapás irányt azt ők mutatják. Hogyan lehet az itthoni igényeket kielégíteni? Magyarországon most már rendkívül széles palettán mozog a kínálat. Nagyon sok régi klasszikus vásárló van, viszont egyre többen az interneten, különböző magazinokon keresztül látják az új trendeket.
Úgyhogy itt minden szereplőnek, aki a piacon van, a legegyszerűbb termékektől a legmodernebbekig be kell mutatni. A vásárlóigények azok nagyon széles spektrumon mozognak. Itt a legegyszerűbb az általunk a szakmában voál függönynek nevezett terméktől kezdve, akár aranyszállal szőtt kárpitok, függönytermékek is megjelennek, de ebből tényleg látható, hogy a legolcsóbb árszegmenstől gyakorlatilag a luxus és prémium termékig mindenre van igénye a magyar piacnak is. Vannak egész extrém igények is, Magyarországon kevésbé jött be a divatba, de nálunk is van igényre, például halálfejes függönyökre, fiataloknak, tinédzsereknek, ami egyébként is egy trend, hogy régebben gyerekfüggönyt használtak, utána pedig megvették azt a függönyt, ami az ő nappaliukban volt. Most megjelent már egy olyan réteg is, aki szeretné ez a 10-12 éves kortól a felnőtt koráig tinédzser mintákkal berendezni. Ez mindenképp jót tesz annak, hogy gyorsabban cserélődik, tehát jobban elkezdik a magyar háztartások is követni a divatot. A piaci igények azok már a komplexitást kívánják meg. Rengeteg olyan kollekció jön ki, ahol a függöny, a dekoranyagok, a szőnyeg és főleg a tapéta ugyanabból a kollekcióból, a családból származik. Természetesen itt más raportok vannak, más méretbeállítások, de gyakorlatilag ebből berendezhető egy teljes szoba, ahol teljes harmóniában lesz. Mi a magyar függönygyártás sikerének a titka? Magyar függönygyártás sikerének az a titka, hogy jobb minőséget, gyorsabb határidőket kell biztosítani a partnereknek, illetve ami a legfontosabb az, hogy sokkal gyorsabban tud reagálni a piaci igényekre, ezek akár egyedi igények, akár tömegigények is lehetnek. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. És már mutasd meg, légy szíves, kinyithatjuk? Nyisd ki. Jó. Tárám! És felkapcsol, látod? Jó, nincs a legnagyobb rend benne, mert azt tudni kell rólam, hogy én... Ez azért rend, én ezt már rendnek hívom. Én kényszeresen rendmániás vagyok, tehát ez egy Ennél nagyon rossz tulajdonságom, tényleg. És ezt Nikinek hálát adok, Nikinek meg a Jóistennek, hogy ő elviseli ezt a tulajdonságomat. Rettentően mániákus vagyok. Tehát, hogy a párnáknak úgy kell állnia. De Peti, amíg nincs színskála szerint összerakva a hajtogatott póló, addig szerintem nincs baj. Hát azért, ha benézel... Lehet, hogy nem néztem meg rendesen? Hát azért, hogyha megnézed, jó, ott van a fekete, világos, és aztán a színesek. Akkor van baj, Van. Egyébként ezek a cuccok, amiket itt látsz, ugye össze vannak hajtogatva, de nincsenek elhelyezve, ezek azért vannak itt, mert Niki nagyon jól tudja, hogy kötött rend szerint tárolom a ruháimat, és ő nem mer beleszólni ebbe, mert azt gondolja, hogy ez az én kis millióm, az én kis világom, ő ebbe az univerzumban nem tud beszállni, nem is akar, és inkább azért, hogy ne idegesítsen fel azon magam, hogy például egy kósza edzőnadrág ott van mondjuk a pólóim között, amikbe járok fellépni. Mekkora hiba lehet? Ez óriási nagy hiba lenne, de ő azt mondja, hogy nem, nehogy porszem kerüljön a gépezetbe, de berakja szépen összehajtja, aztán majd én elpakolom. Egyrészt gratulálok a rendmániáthoz, mert szerintem ez egy dicséretes egy fiúnál. Másrészt gyönyörűen sikerültek az illesztések a szekrényeknél, úgyhogy ehhez is gratulálok. Köszönjük. Stabilnak tűnik, világítás is van benne. És a nyakkendőtartó, látod? Öv és nyakkendőtartó. És ott is rend van. Ugye nem csak a forgatás miatt. Nem, az a baj, hogy ezt egyébként is... Ezt a szekrénytémát akkor kiveséztük szerintem. Teljesen. Megyünk tovább. Az energiatakarékosság minden családban, minden háztartásban fontos. A napelemek egyre népszerűbbek, erről fogok beszélgetni Gáborral. Szia Gábor! Szia Andi! Miért fontos a megújuló energiák használata? A jelenlegi villamosenergiaellátási rendszerek nagy központos sugaras rendszerű ellátást jelentenek, tehát nagy központi erőművekben történik a villamosenergia ellátás, és óriási vezetékeken keresztül juttatják el a felhasználói helyekre. Az emberiség energiaigénye vélhetően a továbbiakban is folyamatosan növekedni fog, viszont ezt a rendszert a végtelenség nem lehet tovább növelni, tehát valamilyen alternatív megoldást kell találni. Itt gondolok például megújuló energiákra, illetve gondolok arra, hogy magát a villamos energiát a felhasználás közelében is elő lehet állítani, ilyen módon kímélve és tehermentesítve a hálózatokat. Levetítve egy háztartásra, mi jelenthet megoldást? A háztartás tekintetében adott lehet például a tetőfelületnek a kihasználása a csapadékvédelem mellett energiatermelésre is. Ez azt jelenti, hogy magát ezt a passzív
energiatermés szempontjából korábban passzív felületet, ezt akár aktívan is fel tudjuk használni, tehát villamos energiát tud biztosítani, amellett, hogy egyébként ellátja a csapadékvédelmet, és ilyen módon mondjuk nem szükséges termőföldet vagy erdőterületet elvenni erre a célra. Hogy kell ezt elképzelni egy háztartásnál? Magyarországon egy átlagos háztartásnak az energiaigényét azt a kb. 3 kW-os rendszer biztosítja. A tapasztalat az, hogy azért az átlagnál nagyobb igényű, villamosenergia igényű háztartások építenek maguknak ilyen rendszereket. A 2018-ban megépült rendszerek átlagosan 6 kW peak teljesítményt jelentenek. Ez egy ilyen 36 négyzetméter körüli tetőfelületet igényel, amit hogyha összehasonlítunk azzal, hogy egy átlagos tető 200 négyzetméter körül van, akkor azt mondhatjuk, hogy kb. Az 1/6-án elfér ennek a felületnek. Ez szerencsés dolog, mert a délihez közeli tájolású tetőszakaszok használhatók fel hatékony villamosenergia termelésre, valamennyire el lehet térni az optimális tájolástól, anélkül, hogy lényeges kiesést okozna. Hogyan néz ki egy ilyen rendszer? Az első elem, amivel a napfény találkozik, az maga a napelem. A napelemben a fény hatására egyenáram indul el. Ezt az egyenáramot egy inverter fogja átalakítani olyan váltakozó feszültségé, váltakozó árammá, amely alkalmas arra, hogy a háztartási készülékek ezt használni tudják. Nagyon ritka az, hogy egybeesik a szükséglet és a termelt mennyiség, erre is van megoldás. Elméletileg megoldható akkumulátoros rendszerrel is, de ma Magyarországon inkább az a jellemző, hogy a szolgáltatónak a hálózatát, mint egy virtuális akkumulátort használunk. Ez tulajdonképpen egy közel ingyenes akkumulátornak tekinthető. És ilyen módon ugye éves szaldó elszámolás révén biztosítható, hogy a megtermelt, az éves szinten megtermelt és éves szinten elfogyasztott energia az egálba kerüljön. Köszönöm a hasznos információkat. Nagyon szívesen. A szoba másik szembetűnő része, ez a stúdió, vagy ezt hogy hívják? Igen, egyébként ez egy stúdióasztal, pontosan. És hol vannak a bakelitek? Mert én úgy képzelem el a DJ életét, hogy nem tudom, így tele van a polcai mindenféle lemezekkel, és én nem látok semmi más, csak egy laptopot. Igen, hát ez egy 1980-as DJ kép, ami a lelki világodban él. Bakelitek vannak még lent a pincében, ha gondolod, oda is leviszlek. Bakelit lemezjátszó is megvan még, igen? Az is megvan, csak azért, hogy meg tudjam őket hallgatni. Én bakelitről kezdtem, de ma már nem használunk bakelitet. Nagyon szívesen megmutatom neked. Mivel jársz akkor fellépni? Itt ez az én kis táskám. Van ilyen kis ridikülöm, és kérlek szépen, ez maga, ez egy pendrive, szét lehet csavarni, és ő az én zenei táram. Ugye én zenéket is írok, meg mellette le is játszok másoknak a zenéit. Ugye a zeneírás az itt történik, itt készül az előkészület is, tehát nekem van egy szoftver, amin játszási listákat csinálok, összeválogatom, hogy ez ilyen stílus, ez olyan stílus, most ilyen buliba megyek, olyan buliba megyek, ilyen közönség várható, olyan közönség várható, de nincs meg az, hogy pontosan mit fogok egymás után játszani, csak tudom, hogy hova kell nyúlni, hogy látom a közönséget, hogy a lassabb dolgokra, gyorsabb dolgokra, fesztiválosabbra, kicsit klubosabb, vagy klasszikusabb, vagy régebbi vonalra mozognak, akkor tudom variálni nyilván. Na, mehetünk tovább, innen folytatjuk. Szia Zoli! Szia Andi! Nem akarlak ám bántani, csak Buda felé akartam kitárni ezt a húsángot, de nem sikerült, mert nagyon nehéz. Viszont gondolom megint felszeleteljük, de valamit biztos, hogy kezdünk vele. Hát az a helyzet, hogy nagyon-nagyon szeretjük ezt az anyagot, és egy nagyon-nagyon egyszerű, otthon nagyon könnyen elkészíthető dolgot találtam ki. Egy olyan kis asztalkát készítünk, amit nem kell sehogy se szinte rögzíteni, csak ilyen spaniferekkel összehúzzuk majd, és ezt csak fel kell szeletelni egy ilyen rönköt. Ilyet láttam már ilyen designer újságokban, vagy ilyen design újságokban már láttam ilyet. Tehát, hogy mint egy ilyen kis sípszerűen egymás mellé rakjuk. Hát ez nagyon jó! Ez egy kicsit speciálisabb gépet igényel, de kézzel is neki lehet állni. Egy a fontos, ez itt viszonylagosan pont merőleges legyen. Remélem menni fog. Jó, mekkorákat vágjunk le? Hát partiasztal legyen ilyen picike, valami 30 centis darabokra gondoltam egyébként. Ez a neve, hogy partiasztal? Hát most ne ennek hívjuk. Utána szét lehet szedni, és bármit csináltunk vele, tekézzünk, vagy bármi. Jó, 30? Mérünk? Aha. Mindenhol 30, jelentem. Jó, mindenütt lemérve. 30. Mint mondtam, ez azért fontos, hogy jól megálljanak rajta. A poharak ne legyenek kiálló, meg nem kiálló részek, akkor azért az úgy borulékonyabb lesz.
Bízom benne, hogy minden hasába akkor egyforma lett. Most csak az a feladat, hogy felállítjuk és kész az asztal? Hát meg megfogatjuk valamivel, hogy azért ne tudjon szegény random módon szétdőlni. Na most vizsgázom majd, hogy tényleg Várjál. egyforma lett-e. Nem baj, egy picit tudunk egyébként csalni vele, de szerintem nem lesz rá szükség. És azért egyszerű a dolog, mert vannak ilyen gúrtniaink, ilyen kis panifelszerűségek, ezek állíthatók és meg is lehet húzni. És ennek az a lényege, hogy ha majd meghúzzuk, akkor ez ebbe az irányba így visszafeszül, és nem tudja majd kilazítani, és igazából ezzel kell majd körbekerítenünk a kis húsánk halmot. Jó, tehát még most el lehet dönteni, hogy milyen formája legyen. Igen. De jól néz ki már most. Aha, tényleg jó egyébként. Az is lenne egy megoldás, hogyha ragasztópisztollyal csak összeragasztanánk őket? Még akár azt is lehetne. Csak itt azért ez a gurtnis megoldás, mert ez olyan kis vicces, mert tényleg olyan, hogy ha ez nem kell, akkor szétszedjük, eltesszük, eltüzeljük, bármit csináltunk vele. El is készült az asztalunk. Nagyon Egyébként láttam már ilyet, hogy üveglapot is lehet ilyesmire tenni, vagy rögzíteni, igaz? Bármit, hogyha valaki úgy érzi, hogy kicsikét attól stabilabb lesz, vagy hogyha jobban megállnak rajta a dolgok, de egyébként azt kell mondjam, hogy szerintem nagyon jól megcsináltad Igen, a vágást. szerintem igazából üveglap nélkül is megállja a helyét, mint asztal, mint parti asztal. Parti asztal. Úgyhogy használjuk is ki, mutatom. Egy üveg, egy virág, mit szólsz hozzá? Nagyon jó, alakul a kompozíció. És még van egy alma is, tessék! Hát ez tökéletes. És nagyon egyszerű végül is, szerintem 3 perc alatt kész. 3 perc alatt kész. Köszönöm, hogy megmutattad. És azt kell mondjam, hogy remek volt a vágás, nagyon jól csinálod. De bárki meg tudja ezt otthon is Így csinálni. Ez itt a konyha, ugye? Ez itt a konyha, Ráismertem. bizony. Gyönyörű egyébként. Tetszik? És ki mosogat? Én? Nem, én Nem. ezt most már nem hiszem el. Szeretném felhívni a Nikit, hogy ezt megtudjam. De tényleg. Ez de nem lehet miért? igaz. Azért, mert ez egy múltkori sztori. Niki főzött mindent, elmosogatott. Én hazajöttem, rakom el a dolgokat, nem. Az a helyzet, hogy én mániákus tisztaság és rendszerető ember Igen, vagyok. ezt már hallottuk és korábban. hogyha itt ezen a És itt csészén, ezen a poháron. itt ezen a csészén lenne egy kis vízkőfolt, Ja, már az vízcseppfolt, akkor én már, ezt újra el kell mosni. Úgyhogy Nikivel megegyeztünk abban, hogy azért ne én kétszer mosogatni, kvázi a földet védjük, mert hogy kevesebb vizet fogyasztunk, ezért én mosogatok. Olyan ügyes ez a Niki. Egyébként Niki is tök jól mosogat, csak tudod, hogy én ilyen kis pedáns, mániákus, betegesen, tisztaságmániás ember vagyok, ezért én szoktam mosogatni, és egyébként szeretek mosogatni, levezető, ilyen kis, nem tudom, stresszoldó. Figyelj, én most azon gondolkoztam, hogy annyira pedáns, vagy annyira tökéletes férfi típus, hogy a konyhában ennyire otthonosan mozogsz, meg úgy mindenhol. Én próbára szeretnélek tenni. Na. Szeretném, hogyha keresnél, nem rámutatnál, hogy hol van egy serpenyő. Serpenyő, itt van lent. Alattad. Benn. Elhisszük? Ne ide, ne a mosogatógépbe, oda. Itt? Itt? Legalul. Tuti? Legalul. Jó, mert vannak férfiak, akik nem tudják, hogy Hát hol van. ez nyugodtan tesztelj. Hol a serpenyő? Ott van. Tessék. Na jó. Na de melyik? Mert ugye van palacsinta. Nem, ennyi elég, ennyire specifikusan nem kell. Igen. Akkor kérdezek még egyet. Műzlis tányér? Itt. Az is? Persze. Nem, fölötte. Ott. És siker. Házi asszony módjára ismered a konyhát is. Tehát egy házi asszony vagyok. Igen. Bámulatos egyébként a konyhátok. Nagyon köszönöm, hogy megmutattad, de jövő héten folytatjuk, jó? Mert szerintem van itt még látnivaló. Addig is köszi szépen. Puszi. Ti is tartsatok velünk a jövő héten, ez volt már az Édes Otthon, és ne felejtjétek, hogy visszanézhetitek a műsort az RTL Moston, és kövessetek minket a közösségi oldalakon is. Sziasztok! Na szia! Szervusz! Szóval akkor itt vagyunk. Itt van az egész táb Szeretnél mögöttem. bejönni? Igen. Jól van, gyere. Természetre hangolva. A műsorszám támogatója, a színuszgyártója, a Terrán. A műsor támogatója a Herbu. A műsor támogatója a Rovitex Hungária Kft.
Molnár Andit a Futuríl öltöztette.